Sziasztok! Ez egy videó lesz, amiben megyünk a Mindox Network szerverre, ha be is enged. Igen. Na ja. Így gyorsan. Így, igen. Hát igen, ezt tegnap mondta egy haverom, azóta nem próbáltam. Igen. Hát nem tudom, hogy most be fog-e engedni. Igen, most bevisz. Tegnap nem nagyon vitt be sehova. Na, köszönöm, végre. Bent vagyunk a Survivor 3 szerverem. Na ja, per jobb, írjam be. Jó, oké. Per. Beírtam. Hát akkor ez úgy látszik, nem ért semmit. Megpróbálunk kimenni, nem enged. Ennek nagyon örülünk. Na igen, hát... Engedj már ki! Na! Engedj ki! Ne! Na jó, akkor úgy látszik, hogy bejövünk megint a Mindoxra, és akkor most megint megcsináljuk azt, amit megcsináltunk. Így, né? Nagyon jó. És akkor most nem a Survivorra megyünk, hanem arra, hogy Games. Tegnap nem nagyon akart beengedni. Na végre most már sprintál. Nem tudom. Meg a PvP 1. Megnézzük. Ajjaj. Build meg a PvP. Nagyon jó, most megint menjek rá, gondolom. Igen. Azt mondja, hogy így, né? Szépen. Köszi. Ezek kik? Hero, Wizard, Defender, Soldier, azt ezeket lehet ölni? Nem, itt lehet bemenni a PvP. Join in Water portáltól jó. Na menjünk, megnézzük, ez hova visz. Aha, és akkor itt vagyunk a PvP szerverén. Na, megpróbáljuk lelökni innen ezt a gyereket. Sikerült is. Úgy láttam. Hát igen, most lehet, hogy rosszul fogtok hallani, mert... megint leesett a pali. Mert egy kicsit... Hát egy nagyon picit lehet meg vagyok fázva. De hát igen, ez az ilyen ellen nem lehet mit tenni. Most megpróbálunk megölni a gyereket. Gyere csak, gyere. Gyere, be kell szorítani, mindig az a lényeg, szorítsuk be az ellenfelünket. Jaj, jönnek rám is, ne. Köszi, menj innen, légy szíves. De ezt nem hiszem, már mindig csak rám jöttök. Én mentem egy palira, ti miért jöttök rám? Tehát, hogy haverok vagytok, szövetkeztetek, vagy mi a jó büdös? De ez hogy volt? Ezt ti láttátok? Mennyi? Akkor most már téged is elkezdelek ütni. Jó, mondjuk én most meg fogok halni. A jó, édes, büdös kukit a szádba. Jó, akkor már most megpróbálunk megint itt felmenni. Ouch. Közben itt ütnek nagyba. Ide beszökünk, így. Ide meg le. Így és itt. De az hogy? Jó van, meghaladjuk magunkat ölni. Így jó. Istenem. Na, ez az idegesítő a PvP-be. Annak a gyereknek hogy van olyan fejhallgatója? Na mindegy. Itt még nem lehet őket ölni? Nem. Na hát igen, akkor... Júj! Azt most hova teleportált? Tehát, hogy... Látod mennyi... De azt hogy? Miért laggol? Vagy már most ütnek is? Már most ütnek, de... Menjetek, bújjatok már el! Bújjál már el! Bújj el! Érted? Bújj már el! Bújj el!
Bújj el! Bújj el! Bújj már el! Pali! Ezt nem hiszem el. Látjátok, ezek a szemetek. Akkor kiírom, hogy így, hogy videó van. Így. Mi van? Te is kikerültél, vagy mi van? Ki ez? Ez a gyerek az, aki megölt? Mindig? Nem, ez nem az. Hogy lehet innen visszamenni? Várjál. Meg a PvP. Igen, ezek Zoli MC 2006. De jó, rajta vagyok. Ez de komoly. Top 3. Azt de jó, rajta vagyok. Zoli MC 2006. De jó nekem. Na viszont most megyünk, megnézzük meg a PvP. Jöjjön aréna. Akkor még itt én gyorsan nézegetem Victory. What the hell? What the hell? What the? Búzamedvé, várj már. Lehet szedni? Nem. Nézd, még retek is van. Nem lehet szedni, úgy látom. De viszont innen most én hogy kerülök vissza? Halljak meg. Oké. Kiugrok a világból, és akkor... De most mi a töké dobál vissza? Így mi? Bye, világ! Úgyis remélem most nem oda, hanem a spó... Nem. Ez nagyon jó. Itt vannak a playerok. Fuckyu. Fuckte. Na ja. Innen most akkor szépen elmenekülünk. Remélem, hogy már nincsenek fent olyan bunkók, akik nem érték meg, hogy videó van. Na de itt lesznek. Jaj, miért erre jöttem. Hagyjatok békén, légy szíves. Én csak a chestekhez szeretnék eljutni, jó? Hagyjatok már. Remélem ezek normálisak. Igen, így ide jövünk, és akkor itt megnézzük, hogy tudunk-e csórni. De nem lehet csórni, mert hisz nem lehet. Itt is vannak még. Nem lehet bemenni. Nem mindegy. Hát itt innen, hogyha lenne ilyen, vagy akármi, akkor innen azért jókat lehetne íjazni például. Na ja. Na, értek már meg, létszik, köszi. De ez most tudja, hogy utána fog jönni. Ez tuti. Itt így elkezdek feljönni így a hegyen. Megnézzük, hogy mi van oda fent. Jó, de csendben legyetek. Nehogy előugorjon itt valami. Tudom, fel is úszhatnék, az gyorsabb lenne, de nem tudom, miért nem úsztam eddig. Mert eddig úgy jó volt ugrálni, az olyan single playeres túlélős tudsz. Na, ide kiállok, így. Na, így. Várj. Így. Igen, amúgy úgy lett volna, hogy velem lesz egy haverom is, csak ő tulajdonképpen nem tudott jönni, de ez itt mi? Úgy látom, itt még nem nagyon van emberke, lusták feljönni, ezért jó búvóhely. Hú, ennyi feljöttem. Ilyen gyorsan, de jó. Így, ide. Várjál. Hát igen, ez egyébként nem egy magyar szerver. Le fogom írni az IP-t, vagy nem fogom, mert ezt úgy lett megadva, hogy ne nagyon adjam meg senkinek.
Na mindegy, annyi a lényeg, hogy ez nem egy magyar szerver, de jó. De nem is tudtam, hogy ilyen jól tudok jumpolgatni. Na, így. Hát igen, most lemegyek. Megpróbálok megölni valakit. Mert hogy ne csak ilyen unalmas legyen már a videó, mondjuk nem valami unalmas, mert engem már megöltek egy csomó milliószor, de mindegy, még szeretném hirdetni az egyik videós, nézzétek, mert nagyon jó. Szerintem sokan ismerhetitek, Herbie. Na mindegy, őt nézzétek, ennyit mondok. Mert nem nagyon van megengedve, hogy így hirdetgessek. Na. Linkbit, mondó per mod voter. Megnézzük, ez hova visz. Azt mondja, hogy bit pont do per mo várjál m d v ott e. Ezt beírjuk. Please don't add. Na most akarnak majd megölni. Hát igen, itt volt egy pali az előbb, hogy tudja, hogy most jön be az ajtóm. Vagy azt várja, hogy kimenjek. De ez amúgy várja, kírom, hogy vidi van. Vidi van. Ennyi. Vidi van. Ne öljetek. Nem én voltam. Most tudja, majd meg akar ölni, de mindegy. Ne gyere már rám, légy szíves. Engedj ki, nem bántalak. Akkor te se bántsál. Jó? Hát igen, most nem nagyon fogok itt ölögetni, mert tulajdonképpen ez csak egy szerver. Ez csak egy szerver bemutatás lesz. Hogyha szeretnétek az, hogy még PvP-zek is, akkor lájkoljátok és írjátok meg kommentbe. Ez itt mi? Ez itt mi? El van kerítve egy kis rész, nagyon szép. Na igen, hogyha szeretnétek még, hogy legyen ilyen videó, akkor írjátok meg kommentbe, meg lájkoljátok. Én viszont most búcsúzok innen ettől a szép tengertől. Hát igen. Ilyen hülye megállítási mód lesz, de sziasztok!